doesn't start. Yeah, it's working. Okay. Na ilyen az, amikor újra vetjük a legelőtt, most éppen elmennek már a birkák, mert azt szoktuk csinálni, hogy a szénából mindig megmarad egy kis, én csak szénapornak hívom, de hát abban rengeteg mag van még, meg persze más egyéb dolog is, és így gyakorlatilag szépen kiszórjuk a legelőre, újra vetjük a füvet. És hát egy kis talajtakarást is csinálunk ezzel, ami nyilvánvalóan jót tesz a talajnak, mert egyébként meg elég hamar kimerül ez a legelő, mert nem túl dús. De amúgy megnézitek meg, hogy megnőtt a birkám. Apropó, nézzétek meg. Az én kis házi bárányom. Na, jó van. Jó van, badikám. Na, és itt vannak a többiek, és ők persze megeszik azt, ami még szálas a tetejéről. Hello, szevasztok, ők itt ugye. Szupóreflexet tanítottunk, ő a mama síp, mindjárt leleli fog. Ott vannak a fiúk, már az ex-fiúk, úgy értem. Na, szóval visszatérve a legelőre, ez itt szépen a szálasat megeszik a birkák, a úgymond por, meg amiben még fűmagok vannak, az pedig táplálja a földet, és jövőre jobb lesz a fű. Köszönet érte.